Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit a Kertész Levendulász mai videójában. Mai videóban csilipaprika magot fogunk ültetni, de igazából erről egy picit később. Nem is ez a lényeges, hanem az a lényeges, hogy egy kicsit szeretném előtérbe helyezni a videóim során az újrahasznosítást is. Itt ültető cserépnek WC papír gurigát fogunk használni. Így néz ki egy WC papír guriga. Ebből cserepet készíteni kétféleképpen lehet. Az egyik az, hogy csak simán itt sorba állítjuk mondjuk egy ültetőtálcába, és megtöltjük földdel, vagy mulccsal, komposzttal, vagy egyéb ilyen ültetőközeggel, ami mostanában nagyon népszerű, ezek a felszivatható kókuszháncsok, azzal is megtölthető, és már kész is van egy ültető cserepünk. Én azt a verziót szoktam használni, hogy így 4 oldalról kb. Egy ilyen 2 cm hosszan bevágom a WC papír gurigát. Ezt követően ezt a részt, amit bevágtam, kicsit behajtom, és jól sikerült, meg viszonylag egyenesen hajtottuk, akkor az egyik vége az egy ilyen pici réssel a végén zárt marad, gyakorlatilag kapunk egy ültetőcserepet. Ezeket így sorba rakjuk az ültetőtálcába. Akinek esetleg nincs ültetőtálcája és ebben nem akar beruházni, az használhat ilyen kis méretű, például citrusokat forgalmaznak ilyen nagy bevásárlóközpontokban, ilyen ládákban, aminek ilyen a fala, ilyen keskeny falú, az is teljesen tökéletesen megfelel erre a célra. Lehet alá tenni esetleg nejlont, vagy csak papírt, vagy csak semmit, és akkor így már spóroltunk is, meg újrahasznosítottuk, tudjuk gyártani az ültető cserepeket. Behajtogatjuk szépen az alját, hogy illeszkedjen, és már ezt korábban meghajtottam, már van is 4 ültető cserepünk. Elkészültek a cserepek, hát itt be van hajtogatva az alja, már csak meg kell tölteni a termőközeggel, ami most itt föld lesz. Ezt én úgy szoktam ezeknél a gurigáknál megoldani, hogy egy használaton kívül ilyen lekvártörcsérrel szoktam megoldani, akkor gyakorlatilag nem szóródik mellé, tudjuk úgy adagolni, hogy jó legyen. Így. Azt még nem mondtam el, hogy az az egyik nagy előnye ezeknek a papírcserepeknek, mert ezt ugye lehet ilyen készen is kapni, ezeket az ilyen papírcserepeket. Ez a magvetést követően, amíg viszonylag gyenge gyökérzettel rendelkező palánta megsínli az átültetést, hogyha esetleg ilyen más tálcákba ültetjük, és gyakorlatilag itt úgy át lehet ültetni egy palántát, hogy ne sérüljön meg a gyökere, ugyanis hogyha mondjuk cserépbe szeretnénk tenni, mondjuk itt a csilinél előfordulhat, hogy akarunk egyet cserépbe, akkor a megnövekedett palántát fogjuk cserepestől, vagy ezzel papírcseréppel együtt beletesszük a nagyobb cserépbe, körbevesszük földdel, és ugye a víz hatására majd ez felpuhul ez a papír, és átengedi a gyökereket, tud növekedni tovább a növény, és nem sínli meg az átültetést, ugyanis gyakorlatilag észre se veszi, ugyanis nem sérülnek a gyökérnek azok a finom szőrei, amik a gyökér csúcsokon helyezkednek el. Ezzel gyakorlatilag egy munkamenetet spórolhatunk a kiültetésnél is, mert ezeket a kész cserepeket egyből tudjuk a földbe ültetni,
és ezzel gyakorlatilag szerintem napokat nyerünk, hogy nem kell, hogy a palántáknak észhez térjenek a bolygatás után. Megtöltöttük a papírcserepeket földdel, azt egy kicsit így az ujjunkkal meg tudjuk nyomkodni. A másik nagyon hasznos kis eszköz az a apró magvetéshez használt ilyen ültető, csőrös ilyen ültető. Tehát apró magoknál célszerű ezt használni, ugye nem kell egyesével, ahol egyet akarunk ültetni. Itt 1-től 5-ig van skálázva neki a lyuk mérete, megfelelő, a maghoz megfelelő lyukat azt be tudjuk állítani, és akkor gyakorlatilag kézzel ki tudjuk rajta, szépen ott jönnek sorba a magok ki, és ezt sorba meg tudjuk azt oldani, hogy egy cserépbe egy magot ültessünk. Különösen itt például ezeknél a paprika fajtáknál elfelejtettem mondani, de itt látható is mellettem ez a pimento picante típusú paprikát fogom ültetni, ez egy ilyen közepesen erős chili fajta. Nem kell mondanom, hogy a tasakban nincsen olyan sok mag, tehát ránézésre egy ilyen 20 darab magnál biztosan, hogy nincsen több a tasakban. Arra vigyázni kell adott esetben, jó kell célozni ezzel a kis csőrössel, hogy lehetőleg a középre menjen a mag. A kis eszközünkkel sikeresen akkor pötyögtettük a magokat a helyére. Ezt követően nincs más dolgunk, mint egy körülbelül 3-4 mm vastagon földdel befedni a magokat, és megöntözni. Ezt követően pedig egészen amíg meg nem telik a tálca, addig tudjuk folytatni az ültetést. Ne felejtsük el a papírra ráírni, vagy legalább mellé tűzni a ajtáját, és akkor tudni fogjuk, hogy milyen csilink kelt ki. Akkor várjuk a csilik növekedését. Köszönöm szépen a figyelmet, a Kertész Levendulász voltam, ha tetszett a videó, mindenféleképpen nyomj egy lájkot, így tudsz engem támogatni további tartalmak készítésében. Korábbi tartalmaimat is nézd meg, ajánlom őket sok szeretettel, Kertész Levendulász voltam. Köszönöm szépen a figyelmet!